Képzeljék, milyen érdekes helyen jártam a minap. Egy régi gyerekkori álmomra emlékeztetett. Mindig szerettem volna egy olyan gyerekszobában élni, ahol úgy érzem magam, mintha kint lennék az erdőbe, a természetbe, az állatok között. Na lehet, hogy most ez 3 kisgyerek számára meg is valósul. Hogy a kedves nézők sem először találkozhatnak Attilával, én sem először találkozom veled, kellemes meglepetés, hiszen a delelőben már festettél nekünk egy jó nagy csőrikét. Őről a kezé, így igaz. Azóta is ott mosolyog ránk a folyosón. Most viszont itt az Ötletházban egy újabb kihívás előtt állsz. Mi lesz ez, mit terveztél? Hát jóval nagyobb volumenű projektbe szeretnék belevágni. Hát egy elég pici gyerekszobáról van szó, és igazság szerint azt szeretnénk földobni. Van benne nagyon sok szekrény, emeletes ágy, viszont a falra így nem fért fel semmi, és hát valamire meg kéne tágítani ezt a teret, úgyhogy a bázis az abszolút az emeletes ágy, az szolgál ilyen kis bunkerként, amiből kis tisztásként üzemel tulajdonképpen, amiből kitekintést nyerünk majd az esőerdőbe, hát ilyen vízeséses, leopárdos majmos őrületekkel, indával. Tulajdonképpen jellegére nézve ehhez hasonlóban gondolkodtam most, ez volt az, ami úgy nagyon tetszett. Tehát mondjuk a leopárd konkrétan üzemelni fog. Tehát azt konkrétan kérdik, hogy leopárd legyen. Aha. Igen, hát meg a majom. Tehát konkrét mesefigurákban nem gondolkodtak. Ezek azok a tervek, amiket te már előkészítettél, hogy ez lesz? Velük viteleztem ki, igen, és ami már az ő gyerekszobáik látszik, az ágyikóval, a hogy hívjákkal. Ez is a falon lesz, nem élő? Az nem, az úgy lesz, mint a szekrénytetén ülő. Jó. Attila, milyen eszközöket használsz ahhoz, hogy itt igazán jó kis gyerekszoba legyen? Hát amellett, hogy olcsónak mondható dolgok, teljesen minden háztartásban előfordulhat, akár ez a vízes alapú diszperziós festék, ugye ez bárhol megkapható, illetve az ehhez tartozó színezőpaszta. Ezek szerintem a legalapabb, legegyszerűbb dolgok, tehát semmi speciális segédeszközni. A szivacsot mire használsz? A szivacs, az speciálisan kiképeztem a végét, mert ő fogja a lombkorona szélét imitálni nekem, mint olyan. És akkor csak abszolút... És ebből fog az kijönni, hogy ilyen levélszerű dolgok lesznek. És akkor ezt így nyomkodni kell? Hát nyomkodom úgy, ugyanezt majd okozom rongyal is akár, tehát nem tudom. Ezek olyan technikák, amiket próbálok itt és saját magam alakítani magadnak, hát igen. Itt a munkafolyamat során valamit nem ecsettel a legjobb megoldani. Jöjjön az alap először ceruzával, melyet a megrendelők kíváncsi szemei vigyáznak. Ehhez a munkához minimum 2 nap kell majd. Attila, Tessék. te még nem tudod rólam, de én imádok festeni. Hát azt gondoltam. Aztán arra gondoltam, hogy mondom, besegítek neked, ha még úgy tudsz korrigálni 1-2 helyen. Igen, hát hogyha én erre való tekintettel úgy jutom, és tudtam javítani. Hát szerintem akkor bátran esnek ki a majomnak akár. Azt tulajdonképpen megkaphatja ugyanazt a barna. Miért pont a majmot? Most mi volt ezzel a mondani valót, hogy én fessem a majmot? Semmiképp sem asszociáltam rád. Csupán a barna van kéznél, és akár megkaphatja ugyanazt a barnát, mert utána úgyis megkapják a fa is, meg a majom is külön-külön árnyalatot. Tehát akkor végig a testét, meg mindent. Lényegében igen, itt abszolút a vonalak mentén, a kisebbik ecsetet javaslom, hát jó. Bátran veselkednek, és majd is adja magát. Bátor leszek, azt mondják, határozottan kell húzni a vonalakat, akkor van értelme. Na. Például most, hogy én elrontottam, ugye már, hogy elkezdtem barnára festeni a majom fejét, kiderült, hogy nem barna lesz. Ezt tudod korrigálni ilyenkor? Hát abszolút, szerintem ez, amilyen vékonyan vitted fel, ez már most porszáraz, tehát tulajdonképpen erre én már akár a következő pillanatban rá tudok mászni egy másik színnel. És ez fedi teljesen? Fedi teljesen, 10 perc az megint száraz, tehát akár 5-6-8-10 rétegig is el lehet menni. Tehát így kapják meg a végén attól sokan. Akkor lehet hibázni. Akkor még bátrabban festek. Jó van. Gyakorlatilag. Oké. Készül a vízesés is. Ez már a második napunk. No Attila, vége is? Az utolsó ecsetvonás is megvolt? Hát azt gondolom, igen. Én legalábbis úgy érzem mindenképpen. Majmom! Ez sokkal kisebb, mint volt. Valóban egy kicsit összement.
Hát az arányok miatt szerintem nagyon elszálltunk vele, a Pardishoz viszonyítva, tehát az inkább gorilla szintű volt, illetve hát Meg olyan meg is barna szájat rajzoltam neki, de hát ez nem Tomasics. Utólagos engedelmeddel bátorkodtam. De egyébként kicsit a lelkem is benne van ebben a rajzban, hiszen ez a barna szín, ami a lába, azt én akkor felfestettem. Már most elgondolkoztam, hogy nem is biztos, hogy azt én festettem azt a Mindenképp lábat. benne van a kezednek. Én úgy gondolom. No, ami viszont sláger a gyerekeknél, megkérdeztem őket, a kis vízesésünket nagyon kedvelik, mert szerintem az szenzációsan jó lett. Meg hát a fazon, tehát ő... Hát igen. Mert első benyomásra kicsit ilyen Garfieldos volt, de aztán ő egy leopárd, de hogy így... Igen, személy szerint nekem a szívem csücske a leopárd, mindenképpen. Abszolút csúcs. Csajok, tetszik a szoba így? Helyes. Ez egy egyértelmű igen volt a hölgyek részéről. Nekünk nagyon tetszik, és szerencsére a szoba lakóinak is, de most készítsük el a kasponkat.